Sziasztok gyerekek! Bocsánat, hogy most 3-4 hónapig nem videóztam, de... Vagy 2. Hát... Most raktam fel 2 videót, nyugodtan nézzétek meg, tök jók. Voltam foci meccsen Bajkással, meg Bakonyszombathely. Aztán! A bírók bazeg! A bíró alatt ott káromkodtak. Aztán! A bíróra ott káromkodtak. Jó, volt sok néző azért. 150 néző biztos volt. Nyert a Bajkás a 2-0-ra. Úgyhogy jó volt a meccs. Na, még mit mondjak? Az, hogy én csatornámat nézem. Szóval a Levinek is van egy YouTube csatornája, de a Leviét ne nézzétek, mert a Levi nagyon szar. Basszus, Levi, mit csinálsz? Levi! Megöllek! A Leviét ne nézzétek, mert nagyon szar. Különben Leviének 0 megtekintés meg ilyenek. Na, sziasztok!